van. Ugye a csatornának majd a nevét a Bhakti Jógi Goszvámi. Bhakti Pad Goszvámi. Hamadudo leírjuk. Jó, majd ha valakit ugye érdekel, akkor már leírjuk. Úgyhogy köszöntsétek nagy-nagy szeretettel, és mi is nagyon köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Hare Krishna. Hare Krishna. Téged nem látom, bocsánat. Itt rossz helyre került a kamera. De lehet, nyugodtan gyertek közelebb. Mert most nem hoztunk hangosítást, amúgy szoktunk kihangosítani, hogy még a belvárosban is halljanak. Nem, most direkt mondtam, miért elrontottál, hogy jöjjenek közelebb. Szóval nincs hangosítás. Oké. Ott óvatosan a füstölővel, nézd csak, tedd egy kicsit arrébb, mert megégeti. Oké. Jó, köszönjük szépen. Elnézést, ez a szék, ez ilyen, ezért én nem így ülnék. Én egyenesen ülnék, mint iskolába, csak ez így ledőlti. Hozzak ja. Más ezt. Most már maradjon. Nem zavar, hogy így ez, nem? Jó. Jó, köszönjük szépen. Hát elmondom egy kis mantrákat, és utána elkezdjük. Om Agyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militamina Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara, Shri Vasadi Gura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Köszönjük, akik ismét eljöttek. Köszönjük, akik először vannak. Beszélni fogunk egy kicsit, Gabi mondta, hogy egy pár személynek volt olyan kérdés a halál téma. Egy kicsit azt is fogunk érinteni, hogy ez miért van, vagy miért nincs, vagy van, vagy nincs, miért történik. És végül megbeszéljünk, hogy van azok az emberek, akik számára nincsen. Vannak emberek, akik számára lehetséges, és a fő dolog, amit fogunk beszélni, az a léleknek a természetről. Ez a legfontosabb, mert a lelki gyakorlatok, vagy lelki élet, lelki fejlődés, az nem negatív. Ez nem ilyen halálfélelem, vagy halálfélelmetés, vagy bűntudatkeltés. Az információ, ami jó tudni, de nem az a fő inspiráló tudás, ami minket fog inspirálni, hogy tudjunk fejlődni. Mert senki se lesz lelkes, hogyha mondják, oké, akkor utazatok el, nem tudom, Bali szigetekre, vagy Balira, mindjárt ott lesz a nagy földrengés, meg vulkán kitörés, menjitek nyugodtan oda, senki se lesz lelkes. És, de nem is a lelki, nem is erről szól. Ugye a védikus írások tanítanak, hogy a léleknek a természete szát, csit, ananda. Hogy szát, ez azt jelenti, hogy örökkivaló. A lélek sose szűnik meg, mindig létezett. Nat evahamjatu nasam, natvam nemejatu nadipa, nacsávene bavissame.
Szerve vagy, Yamatah Param. A lélek sose lesz, sose fog megszűnni. Sose volt olyan, nem létezett, ez a mi veletek közül együtt. És nem lesz ilyen, hogy valamikor megszűnünk létezni. Ez a egyik, hogy szát örökkivaló. Amikor ezt először hallottam, akkor kommunizmus végén örültem, hogy valami jó hírek is vannak itt. Hogy nem egyszer élünk, mint a régen prédikálták a kommunisták, hogy egyszer születtél, akkor építs a kommunizmust, aztán hajj meg büszkén. Nem volt lelkesítő. Akkor mi az értelme, nem? Hogyha az egésznek a vége halál, akkor mi az értelme mindent csinálni, hogy legyen család, legyen úgyis halál, akár végén, akár elején, látjuk, nem lehet tudni. Ezért a lélek nem hal meg, örök, sose lesz ilyen, hogy megszűnik. És mi ez a lélek? Ez nem valami energia, ami bennünk van itt, és egy fontos, mert sokszor azt gondoljuk, hogy ez nem rólam szó. Van valamilyen durocel elem bennem, az a lélek, és akkor az majd átmegy valahol a másik testbe, és akkor táplálja azt a testet. Nem, nem. A lélek, ez én. Én vagyok. Ez a lélek. Mi mindannyian egy különálló egyéni személyek vagyunk. Mindenki mást érez a különböző dolgokat, mint a többiek. Na ez az egyéniségi személyiség. Mert a mondjuk halott anyag, itt van ez a kis tablet, az nem érez semmit. Ha, tud beszélni, hogyha bekapcsolunk, beszél, énekel, még lehet, hogy jobban, mint bárki más, de ott nem, nincsen senki, aki érez, hogy én létezek, én élek. És ez a léleknek, ez a második része, ez a, úgy a szát örök, és a csit, hogy ő tudatos is erről, hogy én tudom, hogy én vagyok. Én kapok élményeket, én létezek, és ez az én vagyok, ez az én egyéni azonosságom, az sose fog megváltozni. Még akkor is, mikor ez a, ugyanaz a lélek valamikor emberi testben van, valamikor megy állati, valamikor növény, valamikor bogár, az én leszek, nem más. Szóval ez a csit, ez a tudat, tudatosság, az megmarad. Szát csit, és úgy, akkor ez a kettő volt, a léleknek a természete, és a harmadik ananda. Ananda azt jelenti, hogy boldogság. Szóval a léleknek a természete boldog lenni. Ez a természete. Szóval a lélek pozitív. Amikor testbe kerül, így belegabolyodik ebbe a világba, a karma szövevényeibe, akkor sok traumát kap, elfelejti magáról, hogy én, mi az én eredeti helyzetem, és akkor lesz szomorú, áldozatként fog élni, negatív lesz, agresszív, kevés neki az ő földje, meg kell támadni másikat, mert akkor jó a biznisz, hogyha a szomszédot is lejáratom. Ez minden ugyanaz a lélek csinálja, amikor el van tévedve. És ez az anyagi energia, ahol vagyunk, anyagi világ, ez egy energia. Isten energiából áll. Hogyan? Mert itt, hogyha mi most egy kicsit így akár saját testünket megnézünk, körülnézünk, képzeljétek el, hogy itt nincsen semmi, ami nem Isten energiája. Minden az övé. Tőle, ő a forrás. Szóval, hogyha mi megfogunk valamit, mi nem tudjuk olyat fogni, ami nem Isten a forrása annak a valaminek. Itt mindennek ő a forrása. Ez egy nagyon fontos, de mivel ez a
energia, anyagi energia külön tud működni Istentől, mert neki nem kell, amikor mondják, hogy Isten fenntartó, ezt mindenki hallotta, hogy az atyánk, ő a fenntartunk, ez nem jelenti, hogy akkor ő nem tudom, valahol tartja fel, és akkor izzad, mert pont nyár van, és akkor nagyon meleg, de hát most már annyi sok katasztrófa volt, mert öreg az Isten, nem csak ereje fenntartani a világot. Nem, ez egy anyagi felfogás. Isten tökéletes, Om Purnamada, Purnamidam, Purnat, Purnamudacsate. És amikor ő árasztja, vagy hogy mondjunk, bocsátja ki, vagy teremti energiát, az is tökéletes. Az önfenntartó lesz. Hát látjunk, a természet is önfenntartó, ameddig ember nem avatkozik bele. Addig még nem volt globális felmelegedés, addig időbe esett az eső, időbe sütött a nap, télen esett a hó, de amikor ember azt mondta, hogy én mindjárt kontrollálni fogok, csak rontani tud. Miért? Hát Isten tökéletes, a természet, ez az ő energiája, az ő teretménye, ugyanolyan tökéletes. Ebben nincs hiba. És mikor ember azt gondolja, hát nagy hiba van itt az egészben, akkor csak rontani fog, amit látjuk. Ételek, milyenek már vannak, nem azok az ízek, amik voltak, mindenki van cserélve, hogyha helyettesítve, minden. Európában már lehet bogarokat is enni a lisztbe. Hát lehet, aki szeretne, nem probléma. Szóval így mivel tökéletes az energia, és külön tud működni Istentől, ezért kevésbé intelligens ember, ez fontos, kevésbé intelligens ember nem fog látni kapcsolatot, hogy ez a világ kapcsolódik Istenhez. Intelligens ember mindig fog látni, hogy itt ez a csoda, ami itt van, az nem tud így semmiből, egy robbanásban létrejönni. Hát ez kicsit fantasztikus kategória. És akkor ő látja, hogy itt van egy kapcsolat egy teremtővel, mert ez minden nagyon intelligensen meg van teremtve. De akár itt van ez a fa, neki ez a dolga, hogy adjon árnyékot. Adjon oxigént, amit mi elrontjunk. Most próbálnak teheneket hibáztatni, hogy tehenek a fő oxigén, mert ózon, mert minden rontok. Nem, ők nem. Lényeg, hogy a fák adnak árnyékot, vannak fa, ami adja gyümölcsöt, árnyékot, oxigént, és így tovább. Szóval ez hogy lehet, hogy véletlenül létrejött olyan fa, ami finom gyümölcse is? Hogy így csak így véletlenül. És ami pont tetszik embernek ez a fa. Bármi, akár bármilyen magyar gyümölcsfa, akár mangó. Nem, ez azért volt teremtve tudatosan, ez egy intelligens, tudatos teremtés volt, hogy legyen finom. Hogy ember, aki étél, hogy ő jó érezzen magát. Finomat egyen. Képzeljünk el, hogy most egy Szahara mindenhol, egész bolygó, és most ülünk, sütött a nap, nincs is vízünk, és akkor itt milyen szenvedés lett volna. Nem. Isten megadta minden, hogy ember jó érezzen magát. És intelligens ember ezt fog látni, hogy adta mindent, az azt jelenti, hogy ő szeret. Amikor jövünk valahova, és ott minden várnak minket, finom dolgokkal, kellemes időjárás, mondjuk klíma, hogyha túl meleg van a szobába, vízet nekünk készítenek, mindent, akkor mit fogok mondani? Hó, ez a házigazda az engem szeret, nem? Így fogunk gondolni. Mi is ide eljöttünk, itt már el volt készítve finom dolgok,
gyönyörű természet, csodálatos vízek, például most a nyár, nagyon szép minden, nagyon finom illatok. Milyen jó volt az egész június, a hársfa, mindenhol a hársfának az illata. Ez nem csak úgy így jött létre, így véletlenül így sikerült. Nem, ez azért sikerült, hogy ember megy, és érezzen, és mondja, hú, ez az Istennek a csodája, ez az illat, ez az ő energia. Ez az úgy szeretet energia. Most vége lesz a júliusban, én már ki is figyeltem, hogy Isten folyamatosan szeret, nem csak néha. Most lesz vége a hársfa virágzásnak, következik a selyemakác. Nem tudom, ki ismeri selyemakácnak az illatot. Ez egy más illat, de megint, de ugyanolyan aromás, finom, és nagyon jó. Akkor ez. Akkor van a loncvirág, ki ismeri a loncvirágot? Igen, egy kis futó növény, főleg este, ugye nagy sütő nap után, este fele olyan erős illat áll környékén. Igen. Szóval ez az energia mutatja nekünk, hogy valaki van itt, és valaki minket szeret. Az intelligens ember, aki észreveszi, akkor gondolja, akkor lehet, hogy illik viszonyulni. Mint mikor nekünk valaki meghívja, gyertek, vagy te gyere hozzám, és akkor miért? Hát csak úgy, én szeretnék téged vendégül látni, főzök neked. Utána nekünk természetes érzés fel fog ébredni, ó, ez milyen jó az az ember. Ennyi erőfeszítést tett, hogy ellásol engem, és finomat főzött, akkor én szeretnék, hálás vagyok, szeretnék viszonyulni. Ez egy normális, vagy nem normális? Szóljátok, hogyha nem normális dolgokat mondom, akkor utána próbálok majd normálisat mondani. Igen. És igazából arra is van, hogy ő mi igazából, mint lelkek, az Ananda, az a utasó tulajdonság, amit beszéltünk, ez akkor csak aktiválódik, amikor meglátjunk ezt a kapcsolatot Istennel. Hogyha nincs kapcsolat, akkor nincsen Ananda, miért? Mert karma viszi az embert, és akkor menni kell, és szenvedni kell, és meghalni, és születni, és beteg lenni, akkor abba az irányba megy. Amikor ember tanul, és ezzel a célszerűséggel teremtette a világot, hogy ember próbáljon emlékezni a Istenre. Mert végül a léleknek ez az Ananda, ez a boldogság, az a szeretetnek az érzelmi terméke, mondjuk így. Isten iránti érzelmi terméke. Amikor van szeretet, ez egy érzelem, és akkor van boldogság. Ugye ez a fontos dolog. És amikor lélek, mert neki léleknek a természete, mint az anyukának van egy természete, úgy mondják, a dharma, gondoskodni a gyerekért. Ugye akkor ő főz, süt, takarít, mos, mindent csinál gyereknek, és akkor boldog. Szóval ugyanúgy a léleknek a dharmája, ugyanúgy szolgálni. Mint a férj, aki szeret feleséget, ő szolgál feleséget. A feleség szolgálja a férjét. Mindketten szolgálnak a gyerekeket. Miért? Mert szeretnek. És ez a jó szülő, ez a dharma. Hogyha a szülő ezt nem csinálja, nem végzi dharmát, akkor rossz karmát csinál. És akkor mint a gyerek is problémás lesz, mert nem kapta szeretetet, gondoskodást, utána ők is ezért fognak kapni következményeket. Ugyanúgy a lélek, amikor végzi a dharmát, ez azt jelenti, Isten szolgálja, akkor nincsen karma, sőt, ami összegyűlt rossz karma idáig, az mindenki lesz tisztítva. De. És utána
vissza fog térni a saját eredeti helyzetbe. Mert a lélek az, nekünk van egy saját helyzetünk, ami most elfelejtettünk. Lehet, hogy elmesélek, ha már megígértem a halált is mesélni. De most azt az aspektusot elmesélek, nem tudnám, amikor múltkor mit meséltem, ott is haláltéma volt múltkor. Akkor nem meséltem, hogy hogyan felejtjünk, miért felejtjünk. Hogyha mi többször élünk, ugye ez egy ilyen jogos kérdés, hogyha többször élünk, akkor miért nem emlékszek? Jogos? Akartok tudni? Gyertek egy hónap múlva. Oké. Elmesélek, de előttem, hogy ez értsünk, megpróbálom nagyon röviden meg, hogy elmesélni a karma, hogy működik, jó? Mert karma, az nem varázslat. Valami misztika. Nem, ez egy törvény. A finom fizikai törvény, ami kapcsolatban van a mi finom fizikai testem, amikor lélek ebbe testbe kerül, ő egy finom fizikai testtel együtt van itt. És az keresztül irányítja a durva fizikai testet. Amikor a durva fizikai test, ez a durva fizikai test, meghal, akkor a finom fizikai test se hal meg. A lélekkel együtt kilép a testéből, és megy következő testbe, ami mindjárt elmondom, hogy hogyan történik. És hogyan történik a karma, csak egy pár mondatot elmondom, hogy nekünk a finom fizikai test, ez egy, úgy hívják, hogy citta. Nem tudom, aki jógázik, akkor biztos hallott ezt a szót, a citta. Mert van egy yoga sutra, citta vritti nirodha. A citta azt jelenti, hogy tudat, ami anyagi tudat, amelyik működtet a lélek, mert lelki tudat az el van altatva. Amikor mi ide kerültünk, nekünk a lelki tudat nem működik most, hanem anyagi tudatunk működik. Ezért mi gondolk, hogy nem vagyok ez a test, én magyar vagyok, vagy kínai vagyok, vagy ez vagyok, professzor vagyok, és így tovább. Ez a anyagi tudatunk, és a citta, annak van memória. Szóval nekünk van agyba egy memória, ami az egy ilyen csak pici dolog, nem egy ilyen, mert tudósok is azok, akik agykutatók, ők próbálták kutatni, hogy hol van, sok minden memória van az agyban, de minden, ami ember képes emlékezni, ami vele történik, azt nem találtak, hol van tárolva. És az igaz. Mint olyan például nekünk mondjuk van számítógép, és van egy kis memória számítógépben, ott van az operációs memória, az a ROM, és, de nagy adatokat a Winchesterrel viszünk, nem? Bedugtam, dolgoztam, kihúztam, mentem magammal, viszem, eljöttem másik városba, bedugtam, betöltöttem, és dolgozom tovább. Vagy most már jobban is van, felhőről. A felhőn tárolunk a dolgokat, nagyon sokszor, főleg nem tudom a Windows hogy van, de ez a Macintosh, az Apple számítógép, telefon, ott hogyha mondjuk cserélsz új telefont vagy számítógépet, akkor csak bekapcsolsz, bejelentkezel és visszatölti minden, ami volt. És nem kell semmit beállítani, semmi nem kell csinálni. Na így hasonló működik a tudatunk, a memóriánk a finom fizikai testben van. És mi ezt viszünk magunkkal életről életre. És próbálok, hogy nem menni bele nagyon mélyen. Hogyan alakul? Mert ez a memória, ez a karma. A karma, ez memóriában van. És
az egész univerzum szoros kapcsolatban van velünk. Hát aki már találkozott asztrológusokkal, akik meséltek dolgokat, hogy lehet látni, hogy mi nem vagyunk ilyen különálló emberek, függetlenek. Nem vagyunk mi függetlenek, nekünk van egy karma, ez egy forgatókönyv erre az életre, és a bolygók hatással van ránk, de hogy le van olvasva nekem mi a karma, akkor olyan bolygók lesznek velem hatással. Szóval nem úgy, hogy a bolygó ránk hat, magától nem hat a bolygó, azon múlik, hogy nekem mi a karmám. Hogyha ilyen cselekvést csináltam, csak egy példát mondom, az, aki nem tiszteli apukát és anyukáját, annak a hold és a nap mindig negatív lesz egész életben. És ez a kettő legfontosabb bolygó, a hold és a nap. Az, aki tiszteli apukát és anyukát, akármilyen rossz karma, akkor is a nap és a hold mindig kedvező lesz. És hogyha rossz a karma, de már ez a kettő bolygó sok erőt fog adni, hogy ember lépjen tovább az életébe. Szóval ők csak reagálnak ránk. Igazából a bolygó, vagy az asztrológus, a bolygó, ez csak egy térkép, amikor néznek mi a karmát, akkor csak megnézi a te térképet, bolygó keresztül be lehet határozni, hogy ez volt veled, ez van, ez lesz. De ezt mi visszük magunkkal, a karmát, akkor ember memóriába, és életről életre, és akkor miből áll ez a memória, még ezt egy kicsit, csak egy kicsit mondom. Ez, megmutatom kettő aspektusát, jó? Az egyik aspektus, ez a mondjuk pszichikai hatás, egy példát mondom. Én valamit kipróbáltam, sose próbáltam valamit, és valamit kipróbáltam, és nagy élmény volt nekem. És mivel ez a nagy élmény, ez azt jelenti, amikor én csinálok valamit, és az az élmény, ezt úgy hívják szanszkritul, hogy szamszkár, lenyomat. És ez, ami fog nekem finom testbe, memóriában lenyomatot hagyni. Ez azt jelenti, hogy egy idő múlva, és akkor ez lesz utána archiválva, mondjuk itt tudat alatti, van egy olyan információtár, memóriatár, amelyeket nem tudjunk mi használni minden nap. Például lehet, hogy sokan voltatok japánok előző életben, de ki tud japánom? Vagy kínaiak voltatok, vagy nem tudom kik, de nem emlékszünk. Igen, mert csak egy bizonyos adag információ, ami meg van engedve erre az életre, amit tudjunk használni. A többi az ott van, és majd következő életre ki lesz adagolva az érdemeink szerint, ahogy én megérdemeljük. Szóval így, mikor én kóstoltam, vagy valamit kipróbáltam, akkor volt egy erős élmény, akkor ez lenyomatot hagyta, és egy bizonyos idő múlva, amikor aktiválódik újra, akkor feljön bennem, mint a vágy. És akkor még egyszer akarok csinálni. Így működik az a karma. Hogy a vágy, ez karma. Igazából. Ezért nekünk 95% vágyaink, ez nem a mi vágyaink. Az csak ott vannak. Amit rossz társulás miatt. Például senki se a gyerekkorában akarta dohányozni. De utána nem bírja lerakni. Hogy mondják, láncdohányzó? Láncdohányzó. Oroszok úgy mondják, füstöl, mint a gőzmozdony. Gyárkémény. Gyárkémény? Gyárkémény. És nem tud lerakni. Mert ez a vágy, ez olyan erős, hogy az kontrollálja az embert. A karma kontrollálja az embert. És minket a vágyok kontrollálnak. Ez az egyik, ez a pszichikai dolog.
Ja, és a függőség, ez a karma igazából. Aki mély függő, hogy olyan mély lenyomat, hogy nem tud ennélkül élni, mindig igénybe veszi a test is, az elme, hogy én ezt akarok. És van fizikai, nagyon röviden, hogyha valaki akarja, mert ez egy ilyen, egy hetes téma, karma, hát hogyha nem egy hét éves, lehet sokat beszélni róla, de a lényeg, akkor van a fizikai példát. Mondjunk, fizikai, az is lehet fizikai, pszichikai, mondjuk, én oda jöttem valakihez, és nagyon keményet mondtam neki, vagy adtam neki egy pofont. Negatív energiát elindítottam. Vagy kimondtam negatívet, fájdalmasat, vagy le tasliztam. És ez a negatív energia, az már nem én generáltam, az nem fog megszűnni. Tudjunk, meg fizikát iskolában, energia megmaradása törvény. A karma is úgy működik. Akkor mi történik ezzel a negatívvel? Egyszer valakinek keményet szóltam, az ember át fog adni. Ő már azt nem fog. Csak szent ember nem tud át, mint ott volt a Jézus Krisztus, ő nem adta át tovább. Őt keresztre feszítették, ő nem adta át. Csak szent ember képes megállítani a negatív karmát. Minden más ember, ő csak egy eszköz lesz. Ő átadja tovább, és akkor az tovább mindig át lesz adva. Egy példát mondom, ott vagyunk a munkahelyen, valaki ránk támadott valami miatt, akkor hozzamegyünk, akkor átadjunk gyerekünknek egy kicsit ebből. Rossz nap, utána megyünk, kérünk bocsánat, hogy jó, bocsi, nem akartam, rossz napom volt, de már átadtam. Van olyan? Van olyan, igen. Vagy férjnek, vagy feleségnek, vagy gyereknek, de át lesz adva. Valakinek átadja, hogyha megnéztek, sose lesz ilyen, hogy nincsen átadva. Szóval, és akkor én elindítom, akkor ezt át lesz adva, végül megjár univerzumba egy kört, és jön vissza hozzám. Ez a lényeg. Mert mikor én adtam, ettől a pillanattól én leszek egy antenna. Fogadni egy ilyet. És ezért az megjár univerzumot, megerősödik, és egyszer csak megyek az utcán, és valaki bum! Ez miért? Mert nem csináltam semmit. Mert nem emlékszel. Nem csináltam semmit. Szóval így működik ez. Oké. Van még erő? Figyelni? Igen? Jó. Szóljátok, mikor már nem megy. Jó? És akkor most így az ember éli az életed, és ezekkel a cselekvéssel a formája következő testet is. Minden nap, hogyan cselekedtem, ahogy én reagáltam pozitívan, negatíven, szeretettel vagy önző szemszögből, én hozzárakok mindig következő testhez. Mert a halál pillanat, ott már el van döntve, megvan, hogy én milyen testbe megyek. Ott már nem lehet semmit változtatni. Amikor már a repjegyet megvettem, nem tudom, Londonba, ott már, amikor felszállás van, már nem tudok mondani, most én igazából, nem tudom, hova, Frankfurtra akarok menni, ott már nincs az a jegy, már oda szól a jegy. Ugyanúgy itt is, és amikor ember éli az életét, akkor formálja a testét, és a halál pillanatban már megvan, hogy milyen lesz következő születés, és most nézzünk, mi történik. Jó? Miért nem emlékszünk? Na most nem véletlenül beszéltem erről a memóriáról, hogy mi, mert memória, ami nekünk van, a emlékezet, ez nem különbözik érzelmekről. Bármit, ami veletek most, mint valaki leül és elkezd valamire emlékezni, észreveszi, ez nem egy száraz dolog. Az érzelmekkel van dúsítva. Vagy fordítva mondjuk, mi az érzelmekre emlékszünk. Ami mi minden nap élünk,
365 napot, és abból mire emlékszünk? Ahol érzelmileg voltunk bevonva. Nem biztos, hogy mindenki elmondja tavaly ebben a napban, mi történt. De vannak olyan napok, ahol érzelmileg be voltunk vonva, arra emlékszünk. Igen. És úgy is működik, még egy kicsit így, hogyha értsünk utána a halál dolgot, hogy egyik érzelem el tud lenni fedve másikkal. És ez mindenki alkalmazni szokott. Kisgyerek akarja, mondjuk, meglátta az asztalon egy 20 000-est, vagy anyukájának nagyon-nagyon kifinomult aranyláncot, és akkor akarja, szájába rögtön, és akkor van egy érzelem, és mikor elveszünk, akkor sír. És mit csináljunk? Mit kell csinálni ilyenkor? Adni valami mást. Más érzelmet csinálni gyereknek. Ú, ez négy, sokkal jobb, nézd meg, nekem van, nem adok, nem. És akkor felkeltjünk egy érzelmet, és ő elfelejti. És már nem is gondolkodik, már ezzel játszik, cumi, vagy valami. Szóval az érzelmek tudnak lefedni a másik érzelmet, és akkor elfelejtjük. És akkor ő elfelejti. Na, akkor nézzük meg, itt pont erről van szó. Amikor halduklik a lélek, és ez azokkal történik, akik testnek gondolják magunkat. És mi veletek együtt mindenki azt gondoljuk, hogy mi test vagyunk. Mert beszélni, hogy lélek vagyok, az nagyon jó, de ez nem elég. Ugye meg kell valósítani. De amikor valaki test tudatban van, akkor ő azt gondolja, hogy én most fogok meghalni. És félek a haláltól, és karma, általában lehet is látni, amikor a karma már lejárt. És ember annyira fél, hogy ragaszkodik, és még nem tud meghalni, mert kapaszkodik a testébe, már összes gép, már minden nélkül nem is tudna létezni, mert annyira fél. Miért? Mert gondolja, hogy én az, hogy én vagyok, meg fogok szűnni. És ami nem igaz. És amikor ő így gondolja, akkor ugye ott a karma kezd kirúgni a testből, és ezért jönnek sok-sokféle szenvedések. Itt van a halálfélelem, ez a legerősebb, és akkor ott a funkciók megzavarodnak a szervezetbe, szóval nagyon rosszul érzi magát, és mikor megszűnik, megjön ez a pillanat, amikor leállnak összes funkciók, akkor a finom fizikai test, ott van az elme, tudat, leállt a funkció, akkor olyan sokot kap, hogy azt hiszi, hogy meghaltam. Puff. Utána magához tér a lélek, mikor kilép a testből, de ez az élmény, hogy kilettem rúgva a testből, ez egy felejtést hoz. Tudjátok, mikor van ez a, sokszor hasonlítják, az amnézia, amikor régen emlékszem, meséltek ilyen variációt, ember fürdik, kicsúszik a szappan, ő próbálja elérni, megcsúszik, leesik, beveri a fejét, kész, amnézia, nem tudja, hol vagyok, hogy hívnak, semmi. Igen, de itt mivel ez a sok halál élményt megkaptam, mi nincs, csak mivel én meg voltam győződve, hogy én meghalok, akkor én megkaptam ezt az élményt. Szóval szóval nem kell mindenkinek átélni ezt a szörnyű halált. De ahhoz nem szabad test tudatban lenni, mert hogyha leszünk, akkor megkapunk. És akkor az az ember, hogy megkapta, és mivel ez egy, megint ez egy nagy élmény lett, akkor ez már egy sok-sok-sok élmény az életből, ami előző testnek már lefette. Valami kis pici még maradt, hamályos dolog, de Okay. Utána jön a következő.
ugye kilépett, és megvan a tudat, amikor egész életben hogyan élünk, ahogy beszéltem, építjük új testet, és a túl új test az, az milyen a tudat. Srila Prabhupád nagyon jól magyarázza, hogy amikor mi elmegyünk szabóhoz a ruhát rendelni, akkor nem szabó nem minket szabja a ruhához, hanem a ruhát szabja hozzánk. Vagy nem? Nem így van? Biztos? Biztos? Biztos, hogy az a ruhát, ugye? Szóljátok, hogyha eltévedek, mert lehet, hogy meleg van. És ugyanúgy a test, nem a tudat van a testhez állítva, hanem a test van szabva a tudathoz. És amilyen tudatban vagyok, olyan testet kapok. És ezért, amikor már kiléptem a testből, már megvan egy rétegfelejtés, amikor így bum, komába, káóba estem a halál élménytől, akkor utána amilyen hasonló tudatba szülők, férfi és nő, az nem biztos, hogy emberek. Attól függ, milyen tudatban, ha állati tudatban voltam, akkor állatok. Mikor nemzenek hasonló tudatba, akkor kerül lélek apjának a magjába, és utána anyjának a méhébe. És akkor utána ott megy a folyamat, épül a test, de lehet egy pár szót elmondom. Van nekünk, nincsen Srimad Bhagavatam? Nincs. Nem kell hozni. Van egy ilyen könyvünk, Srimad Bhagavatam, ez ilyen nagy ilyen sorozat. Ott le van írva, már 5000 éve ezelőtt, hogyan fejlődik a magzat. Akkor nem voltak ultrahangok, mikroszkópok, semmi nem volt, de ott van leírva. Ha valaki akarja, szerintem harmadik ének, hogyha jól emlékszem, ott le van írva. De lényeg, én a másik aspektusot megmutatom, nem mikor kezzel lába fejlődik, hanem az úgy működik, hogy mivel megvan a test, hogy hogyan fogok kinézni, finom fizikai formán, és amikor anya méhében vagyunk, Hare Krishna, akkor az anyának a szervezete biztosítja alapanyagokat, és az elme építi a testemet. Karma szerint, amint a terv. És amilyen hibákat csináltam életbe, és hibás test lesz, azokat beépíti. Ezért valaki születik, nem tudom, vese nélkül, vagy nagyon egészséges, vagy minden, és minden egyes milliméter, minden egyes sejt, nincs véletlenül, hogy ez dobta a gépe. Miért kék a szemem? Ezért, mert így cselekedtem. Ez nem véletlenül. Vagy ilyen a új lenyomatom. Minden, anya szervezet biztosítja, és akkor az elme építi, és akkor felépíti, és utána jön kettő dolog a felejtésnek, akkor a halál élmény első réteg, amit ember olyan sokat kap, hogy elfelejti előző életről, utána jön a következő sok, ez a születés. Képzeljétek el, hogy a születés az annyira erős sokot csinál, amikor megszületik a kisbaba, hogy ez egy nagyon erős trauma, hogy ő még egy élmény, még jobban elfeleti. Például a védikus írások írnak, hogy ameddig anya méhében van a kisbaba, ő tudatos. Ő hallja, ezért javasolnak sokszor lelki dolgokat olvasni szentírás hangosan, mert a kisbaba hallja, és ő imádkozik anya hasába. De amikor jön a születés, akkor olyan sokat kap, hogy minden teljesen elveszítette a tudatot. És emlékezetet. És utána van a következő, ami még egy réteg, ez a friss test. Pici. Ki emlékszik, mikor volt gyerek,
megyünk, minden új, friss, új élmény, friss élmény, igazából nem új élmény. Nekünk, mi annyi csecsemők voltunk már, nagyon sokszor, inkább csak friss, új test, megyünk. És az úgy elhoz, olyan élményeket megint ad, hogy megint lefedi előző. És így nem emlékszünk az előző életről. Igazából ez a rövid kis magyarázat arra, hogy miért nem emlékszünk. Azok a személyek, akik jóga gyakorlók, akik bűntelenek, akik megvalósították, hogy lélek vagyok, ők saját akaratából kilépnek a testből. Ők nem a karma miatt meghalnak. Most a karma engem kidobta egy rákbetegség által, vagy egy autóbaleset által, vagy valami, hanem ő tudja a jogi, na akkor most itt vége, akkor csak kilép a testből, és amikor következő testbe születik, ő fog emlékezni. Vagy nagyon jámbor emberek, vannak írások, részek, akik írják, hogy az, aki nagyon jámbor, az is képes emlékezni előző életre. Vagy van nem kontrollált, kontrollálatlan emlékezés előző életről. 90-es évek második felébe, 2000 első fele divat volt a dokumentumfilmokra, hogy emberek hogy beszélnek az előző életekről. Lehet, hogy 90% hazugság, simán lehet, de nem jelenti, hogy valaki nem mondta igazat, hogy én emlékszem, egyet megnéztem, egy hölgy meséli, hogy amikor ő kicsi volt, és mondta a szüleinek, hogy igazából nem vagyok a ti gyerekteket, hanem én laktam a Írországon, vagy valahol ott, egy nagy szigeten, és így, és úgy, és nem hitték, és ez a család, ez a neveje, az én szüleim, minden. Aztán végül gondolták, hát ne ellenőrizni kell. És akkor hívták ilyen dokumentumfilmeseket, és amikor mentek, akkor a kislány már mesélte, hogy most itt kimegyünk, itt vagyunk a ház mellett, és ha jobbra fogok nézni, mindjárt sarok lesz, ott lesz egy templom. Kilépnek, ott van egy templom. És most erre megyünk, ott az lesz. És akkor minden előre mondta, és utána megismerte a szüleit, és akik voltak előző életében. Igen, de ez nem kontrollálat. Mi nem tudjuk kontrollálni. Nem is kell, amúgy nem kell, nincs. Arra, hogy mi mondjuk emlékezzünk előző életre, az nekünk nem segít. Semmi. Mert úgyis van egy karmánk erre az életre, semmit nem segít. Ennyivel segít, hogy legalább van egy tapasztalatom, hogy nem hallok meg, hogy lélek vagyok. Ebbe segít, de azt most megoldja az én életemet, az nem oldja meg. Na igen, ezek, akik emlékeznek az előző életre, tudnak lenni, akkor a jogik, és főleg akik megvalósított, ugye akik, hogy én vagyok lélek, megvalósítottam, akkor számomra a halál nincs. És ez a lényeg, például a bhakti joga, amit gyakorolunk mi, a mi feladatunk szó szerint legyőzni a halált. Vagy halálnak fejre lépni. Ez a lényeg. És ez mikor történik? Mikor valaki lelki megvalósításokat, nem csak, hogy lélek vagyok, hanem mi az én kapcsolatom Istennel. Ez a fő dolog. Akkor halálnak fejre tudok állni. És a Bhagavad Gita-ból pont erről beszél, hogy Vasamsi Jirnani Yatha Vihayana Vani Grinati Naroparani Tathá Sarirani Vihaya Jirnani Anyani Samyati Navani Dehi. Hogy az a személy, aki megvalósított, akkor neki ez olyan, mint hogy átöltözni a halál. Vagy átmenni egyik szobából másikba. Nincsen halálfélelem senkinek. Ugyanúgy levenni, ez a vers is mondja, Vasamsi, Vasa, ruha. Jirnani, régi a ruhát leveszem, és felveszem új ruhát. Ugyanúgy a lélek a régi használhatatlan testet leveszi, és új testet veszi fel. Szóval így a halál nem létezik,
De csak azok számára, akik abban a tudatban vannak. Ez egy kis de. Pici ilyen, amit szokták írni a gyógyszereken. Ugye? Ez a gyógyszer minden segít, a mellékhatások prontengemba. Igen. És visszatérve, akkor mi most ez, akkor mi ennek a kalamájkának, ennek a szamszárának, élet-halál körforgásának van értelme? Van, mert ebben a világban minden célszerű, itt nincsen semmi, csak úgy. Csak úgy vannak a fák megteremtve, hát így jött ki, így dobta a gép, így Isten nem tudta. Nem volt olyan intelligens, hogy valami elkezdte, majd lesz belőle valami, ez sikerült. Nem. Aki tudatos, az ő. Aki tökéletes, az ő. Ő nagyon pontosan tudta, mit csinál. És ezért a természetnek mi a célja? Hogy ember ne fogyasztó, mert amikor fogyasztóként használjuk, ez a én a központ vagyok, akkor mi sose fogunk látni Istennel kapcsolatban, akkor csak látjuk, nekem kevés, meg ez, akkor milyen tökéletlen, akkor kell változtatnia, hogy körülöttem táncoljon a természet, mert forogjanak, hogy minden dolgok, akkor nem jó. De hogyha ember próbál semleges legalább lenni, nem hogy fogyasztó, hogy kizsákmányolom, akkor az a cél, hogy mikor megnézem a csodát itt, ami körülöttünk van, akkor elolvad a szívem. Hát Istenem milyen csodálatos, hogy ő ezt ilyen szép természetet adta. Szóval ez a cél, más nincs természetnek. Amikor mi kapnunk fának az árnyékát, élvezünk, és megolvad a szívünk, hogy Isten, hogy szeret minket? Van ilyen fa. Ez a cél, a természet. Mikor iszunk vizet, főleg a forrásvizet, akkor rasoham abszukauntya, ez mondja a Bhagavad Gita, hogy itt minden célszerű, és mikor ízet iszünk, akkor Krishna azt mondja, én vagyok tiszta víznek az íze. Prabhasmi sási szúrjaja. Én vagyok a holnak és a napnak a fénye. Milyen csodálatos a hold és a nap. Annyi sok finomságot tudjunk enni, ugye a hold adja gabonát, hogy a nap adja a gabonát, a hold adja a zöldségeket. Tudjátok, hogy nem a naptól a zöldségek kapnak ízet, hanem a hold irányítja nekünk a pszichikánkat, az elmét, és a rassa az azt jelenti ízek. És a hold adja azt az energia, mert íz egy energia. És azt az ízet az adja hold a zöldségeknek. Miért? Mert mikor eszünk, akkor gondolkozunk. Ez hihetetlen, hogy hogyan találta ki Isten, hogy eszek ezt a finom zöldséget, milyen finom, és el lehet készíteni így, úgy, amúgy, ezerféleképpen, és akkor erre, hogy ez ilyen finom legyen, ez a holdot azért teremtette, azért is, nem csak azért van a hold, sok más funkciója is van, hogy akkor kapjak egy ilyen csodálatos dolgot. Szóval, és ez a célszerűség a természetnek, hogy mi tanuljuk meg látni kapcsolatot, és ez meditáció. Mert igazi meditáció az nem így ülni, és akkor így aludni, meg horkolni, meg lehet így is valamit csinálni, de igazi, a tökéletes, legfő, mert meditációknak vannak fokozatok, de a legmagasabb fokozat meditáció, nem kell kikapcsolódni. Hogyha én megyek és minden látom, hogy minden kapcsolatban van Istennel, én meditációban vagyok. Ez a meditáció igazából. És a bhakti jóga, amit mi gyakorolunk, ezt tanítja. És erről nem kell nekünk, mert más meditáció, ott kell hagyni a családot, elmenni Himalájukba, ott éhezni, meg fázni, meg minden. De itt nem kell, mert ránézi a férj feleségére, és akkor mondja, ezt a gyönyörű, csodálatos lelket Istentől kaptam. Mert már meditációban van a családtag. Ugyanúgy, ha
a feleség mondja az Isten, ő mindenkinek a védelmezője, és most akkor ez a férjem, aki engem megvéd, Isten képviselő. Megvéd, gondoskodik rólam, és akkor ez a meditáció. És a körforgásnak, ennek a halálszületésnek is van egy célszerűsége, hogy egyszer, amikor újra embertestbe kapunk, mert tudjátok, nem úgy van, hogy biztos ember lesz a következő életben, semmi garancia. Nem, kevés garancia, nagyon kevés garancia. Inkább az, hogy amikor én most vagyok emberi testben, ez ritka pillanat, és annak a körforgásnak ez a kettő dolog van. Az egyik, amikor újra ember leszek, akkor most használjuk ki erre a feladatra, hogy lelki feladatomra, hogy Istennel kapcsolatot állítsak újra. Mert ez a feladat. Ez mindenkinek ez a feladat. Ez az egyik. Ennek a halál, születés, sok, mert növény, ez is volt egy ember valamikor, ez a fa. Nem használta ki lehetőséget. Valami nagyon rossz dolgot csinálta, mert most egy szempontból karma úgy lekorlátozta, ami mozogni se tud. Nem kell börtön, nem, neki nem kell, ő már börtönben van. Itál. És mi is már voltunk fák, meg giliszták, nem tudom mik voltunk már, férgek, bármi. És akkor egyik, hogyha amikor újra ember leszek, akkor használja ki, és akkor keresem a lelki útomat. A másik, hogy miért van ez a körforgás, hogy Isten kegye. Mert van félreértés, hogyha te most ebbe az életbe nem hódulsz meg Istennek, akkor utána öröki pokolba fogsz égni. Ez nem igaz. Elmész ide-oda, de megint lesz lehetőség. Megint leszel ember. Szóval mi mindig kapunk újra esélyt. Hogyha én most ember vagyok, és tettem ebbe az életembe pár lépést az én lelki fejlődésemért, ez már garantálja, hogy ember leszek, hogy folytassa. Hogyha nem, az állati életet éltem, mit jelent az állati élet? Hogyha állati értékrendem van, akkor elmegyek ebben a körforgásba, de mégis nem örökre, hanem jó sok idő, rengeteg időt megyek, de lesz még egyszer lehetőség. Olyan nincsen, hogy nekünk már semmi esélyünk nem lesz, de egyet kell tudjunk, hogy ez jó hosszú lesz. Kényelmetlen egy kicsit. És hát ennek a fának nagyon sokat kell menni, hát lehet, hogy nem, hogyha itt mindig fognak énekelni Hare Krishnát, akkor ő már emberi testbe születni fog. Én meggyorsul a karma. Itt a növényeknek, állatoknak, itt vannak a kis szúnyogok, itt repkednek, vagy valamik. Meg ők is begyorsul. Ahol van a szent név, a mantra, Hare Krishna, ott mindenki előre fog ugrani. De amúgy alaphelyzetben nem. Nagyon kell menni. Vége a kínzásnak. Érthető volt így? Követhető? Nem volt túl fárasztó itt nyári forró napon? Oké. Okay. Jó, hogyha vannak kérdések, ugye kicsit így érintettem ezt, azt, azt, próbáltam azért adni egy teljes képet nagyjából, hogy erre van-e valami gondolat. Ez egyéni dolgok, sokféleképpen történik. Valaki rögtön kap egy következő születést, valaki napok, hónapok, valaki évek, például a öngyilkosok, akik öngyilkos által elveszítettek a testet, oda tartozik akár kábítószeres halál, ez is öngyilkosság, vagy alkohol, sokszor a szellemi testben lesznek. Ők lesznek, akik minket ijeszgetnek estenként,
temetőbe. Nem kell félni tőlük, nem tudnak bántani. Ez karma, és nekik nagyon fáj, mert például ez a, fogjunk egy ilyen drasztikus példát, a kábítószeres. Szerencsére nem voltam, én csak így halásból tudom, hogy nagy fájdalom, amikor vannak ezek az elvonási tünetek, és amikor ő meghal, akkor az elvonási tünetek vele maradnak. Csak már nincs test. Meg hogyha még test van, akkor be tud lőni magát legalább. De ott már nem tud, képzeljétek el, már nem is tudsz. Szóval, hogy ez már milyen rossz, hogy nem is, még így se tud segíteni magának, hogy akkor legalább beadnál egy adagot. Mert ugye vannak, nem tudom, kórházok, ott nem tudom, hogy csinálják, de gondolom valahogy egy csökkentés, hogy valahogy kevésbé fájdalmok, csökkentésekkel tudnak segíteni embernek kilépni ebből a függőségből, de amikor meghaltál, nincsen rehabilitáció, meg ott marad. Szóval ez egy fontos, hogy aki szellemi testben van, neki nagyon fáj, nagyon szenved. Ezért zavar, zaklatja másokat. Mert akarja a testüket. Miért akar? Mert akarja irányítani a testet, és próbál élvezni, hogy ha belép a testbe, például a kábítószeresek, ők is szemeri általások sokan. Mert szabad akarok nincsen, csomó lélek próbál, látja egy kábítós embert, az látja, hogy gyenge, az be tud lépni. És próbál valahogy élvezni azt a helyzetet. Igen, igen. Ahogy csak ezt a testet elhagytunk, attól a pillanattól már beindult csak lejár karma ledolgozása. De amikor újra születünk emberi testbe, akkor ott már vegyes, mert úgy van, hogy csak emberi testbe lehet karmát gyártani, vagy hogy mondjuk, létrehozni. Létrehozni, és le is tudni. De ő már nem tud, ő nem csinál karmát. Neki egy törvény van, áll. Kész, áll, leveleket létrehoz, oxigén, árnyék, kész. Ő nem csinál karmát, le kell tudni, megvan már neki számolva, kiszámolva, mennyi évig kell állni. Ugyanúgy egy macska, kutya, ő nem csinál karmát. Megvan ítélve, hányszor kell születni a kutya macskába, lehet csak egyszer, lehet, hogy százszor. Milyen betegség lesz kutyamacskába, és azt csak letudja. De ember, mivel embernek van szabad akarata, mert a kutyának nincs szabad akarata. Ott van, iskolában emlékeztek, Pavlov reflex. Ő csak letudja karmát ebbe a testbe, de ember tud dönteni. Neki mondják, oké, akkor te szeretnél választani az útodat, morális, erkölcs és lelki elvek életet élni, akkor karmamentes az élet, mert akkor aki valaki lelki életet él, az nem csinál karmát. Vagy csinálj, amit akarsz. Ez azt jelenti, hogy csinálj a karmát. Szóval emberi testben van ez a szabad akarat. Mi tudjuk választani. És amikor karmát csináljunk, még ott is van választás. Jó karmát csinálok, vagy rossz karmát csinálok. Ahogy csak ezt a testet elhagytam, és elmentem más testbe, de nem emberi, akkor már csak letudom. De, ha már fokozunk egy kicsit, izgalmasabb legyen, van az univerzumban három bolygórendszer. Van az alsó bolygórendszer, középső és fölső. Úgy hívják a középső bolygórendszer, ez a karmavilág, ahol mi most vagyunk, a Földünk, oda tartozik a középső bolygórendszerhez, ahol van szabad akarat. És mi itt tudjunk most dönteni, fény fele megyek, vagy sötétség fele. Az alsó bolygórendszer, ez, amit szokták mondani más vallások is, hogy pokol. Szóval pokol, ez egy bolygórendszer. Minél lejjebb, annál csúnyább, fájdalmasabb,
és akkor oda is mennek lelkek. És van felső bolygórendszer, ez mondjuk szanatórium, vagy mit mondjuk még, nyaralás. Úgy hívják, hogy menny bolygói, mennyei bolygók. És itt a Földön, itt is megyünk, születünk fának, ide-oda, de lehet más bolygóra menni. Hogyha én nagyon jámbor ember voltam, de mit jelent jámbor, az mondjuk a szentírások alapján éltem, de mondjuk nem voltam bakta, nem csináltam lelki életemet, csak ilyen jámbor rituálékot végeztem. Ezért kapom egy olyan jó karmát, hogy például valaki nagyon jó keres, ez el tud menni Dubájba, a legjobb szállodába. Megteheti, mert sok pénz, ez is egy jó karma, mondhatjunk így. Igen, ez igaz. Ugyanúgy, vagy nem tudom milyen a legjobb, legdrágabb, hát mindenkinek más, ugye, de itt is a Földön emberek paradicsomba akarnak menni. És ugyanúgy, ha a felső bolygórendszerre sem lehet menni, de valaki nagyon-nagyon rossz dolgokat csinált, akkor elmegy oda, a pokoli bolygókra. Ott szenvednek, ott nyaralnak. És egyik se, emberi test, mint a miénk a testünk, csak, de ott, azokon a bolygókon a nem csinálnak karmát. Ott költenek le a karmát. Ott a jó karmát, mikor elfogy, visszajön a Földre, ott, amikor vége a rossz karmának, ő is vissza fog jönni a Földre. Mint amikor mi megyünk nyaralni, ugye mi gyűjtjünk egy év keresztül mondjuk pénzt, és akkor amennyi pénzet gyűjtöttünk, olyan jó helyre megyünk. Hogyha mondjuk kevés a pénz, akkor csak Balaton. Hogyha kicsit több pénz, akkor Tisza. Mert most tegnap ott voltam, kiderült, nekem jobban tetszik a tiszai környékek, mint a Balaton. Nem? A Balaton elmész 800 méter, térdig ér a víz. Ez egy kevésbé paradicsom. A Tisza olyan szép, nagyon sok minden van ott. Szóval így elmegyünk, de mikor mi nyaralunk, mi ott nem keresünk pénzt, hanem költünk. És mikor lejár a nyaralásunk, vissza kell menni dolgozni. Na ugyanúgy vissza kell menni a mennyei bolygókról, a pokoli bolygókról ide, és újra döntsünk, most mit csináljunk. Mikor emberi testet kapunk, hogy akkor én most jó csinálok, rosszat, akkor megint lemegyek. Hogyha csak jámbor vagyok, akkor oda felmegyek. De végül, hogyha én megértem, hogy én lélek vagyok, és nekem ki is kell lépni lelki világba, az egész univerzumból, na akkor lesz a legjobb. Így kicsit háromszor olyan bőven válaszolt. Jó. Oké, nincs kérdés. Rendben, megy az emisztés. Köszönjük szépen. Mindenkinek jó emisztést kívánunk, mert még lesz vacsora is, azért addig emészünk meg a gondolatokat. És akkor visszaadom a szót Gabinak.